edzőnek, hogy értékelje a mérkőzést. So, coach, what is your opinion about the game first? Yeah, of course, I think first half, I don't think we were in a good level, Dodson performs in the way that we want to perform. I think second half was much better. The team was more sharp, more intense. We knew that we need to keep improving. We know that we need to keep working in situations we were talking about transitions, easy and silly mistakes with the ball to give it the chance to the opposition to create chances. But of course, now we need to think in the next round. That is one of the objectives and one of the goals. And then, of course, we need to think in the league on Sunday. Az első fél időben abszolút nem voltunk jók, a második fél időben viszont sokkal jobban játszottunk. Megvolt a tempónk, megvolt a kellő minőség, és megvoltak a kellő átmenetek is, amikre szükség volt. Nyilván tudjuk azt, hogy miben kell fejlődni, láttuk most is azokat a dolgokat, amiket már korábban is említettünk, hogy mikre van szükség ahhoz, hogy fejlődni tudjunk. Megint könnyű labdákat veszítettünk, megint nehéz volt a védekező átmenet, ugyanakkor azért láttunk fejlődési potenciált is a csapatban. Labdás játékban voltak hiányosságok, illetve a védekező átmenet egy kicsit jobban sikerült, mint korábban. Azt a célunkat, hogy tovább jussunk, azt megugrottuk, tehát azt lehet mondani, hogy az alapcélunk az sikerült, ugyanakkor azt is látni kell, hogy ez a fejlődés, amit előrevetítettünk, az még folyamatban van. Most minden erőnkkel azon vagyunk, hogy a vasárnapi meccsre fel tudjunk készülni. Átadom a szót a kérdéseknek. Nagyon nemzeti sportoló estét. Megvoltak ezek a hibák. Én a második fél időt azt külön is venném, mert ott két saját nevelési játékos volt már a pályán a végén, illetve más, aki szintén annyi idős, mint ők, tehát az játékban nem úgy értékelendő szerintem sem, mint az első fél időt. Az első fél idő játékát azt ennél bővebben meg tudná magyarázni a mester, mert tényleg annyira Could you please describe the first half, because we don't want to describe the second half. It was so many academic players, so many young players, but the first half was not good. What is your opinion about the first half? As I say, I think we don't play good in the first half. Second half is the same game, without eight young players. We still represented ETO. I cannot say one team was better on second. No. This is a team that played 98 minutes with the changes that I decided to do it. And as I said, we didn't perform in the first half. Second half was much better in the terms of intensity, in the terms of try to press high, try to create chances. We miss a penalty and then we score in another one. Nothing more. We need to sit. I need to evaluate the game tonight to see what are the things that we need to keep improving. And then we need to take it from there to the next round. Én nem tudom ketté választani ezt a mérkőzést, nem tudom ketté választani két félidőre. Egy csapat vagyunk, egy csapat voltunk a pályán, és az, hogy az első félidő rosszul sikerült, az tény. A második félidőben viszont tényleg tudtunk tempót váltani, tényleg tudtunk intenzitást váltani, magasan tudtunk pressingelni, sikerült két büntetőt kiharcolni, abból egyet sikerült értékesíteni is. Úgyhogy nyilván most le kell ülni, le kell vonni a következtetéseket, le kell vonni azt, hogy mi a következő lépés a fejlődésbe, és minden erőnkkel azon kell lenni, hogy a következő fordulóra, vasárnapra ezeket a dolgokat, ezeket már át tudjuk ültetni gyakorlatban. The two changes in the break, was it for the performance? Technical decision. I don't think they were performing enough. Vitalis and G, and technical decision. I put two kids to play, and I think the thing have new boost in the second half, and we see it. It's mere technical decision. Itt ez egy technikai döntés volt, tehát nem a teljesítményükkel volt probléma. Lehetőséget szerettem volna adni a fiataloknak is, és hát láttuk ennek az eredményét, hogy sikerült azért egy kicsit jobban felbusztolni a csapatot ennek tekintetében, de nem a teljesítménynek szólt a cseré. Mi a most az öltözői hangulat, mert a továbbjutás ellenére most nem hallottuk tombolni a fiúkat, nem szállt fel a hattyú. How do you feel the vibe in the dressing room? What is the vibe in there? No, of course, I think it's a locker room that really honest. They know and we know that we can do better.
I think we are also knowing that it's not about technical or tactical situations. It's about attitude. It's about the win of the duels. It's about try to be aggressive. It's about pressing high. It's about this kind of decisions. It's more about attitude. It's not about if you're tactical we are good or technical we are good. It's more about really easy things that we can improve, and it's about mentality. And of course, they are really clear in that situation. They really know. And of course, we know, and we're gonna improve for sure. That is for sure. Maga az öltöző az egy őszinte közeg, és ezek a srácok is nagyon őszinték, és azt lehet érezni rajtuk, hogy tudunk ennél jobban is focizni, tudunk ennél jobban is játszani. Itt gyakorlatilag minden az attitűdről szól most ebben a formában, az, hogy a technikai és taktikai változásokhoz, amik nem túl bonyolult dolgok, tehát nem szeretnénk túl sok mindenen alapjaiban változtatni, de ezekhez a kis változásokhoz hogyan tudnak minél gyorsabban alkalmazkodni. Nyilván itt a kellő mentalitás is kell hozzá, de ezek a srácok nagyon jól tudják, hogy mi kell ahhoz, hogy sikeresek tudjanak lenni, és 100%-ig biztos vagyok benne, hogy ez a fejlődés és a maga csapat körüli mentalitás, vagy attitűd is a pozitív oldalra fordul át minél gyorsabban. És fizikálisan teljesen rendben van a csapat, mert sokszor fásult. How do you feel? Is it at the 100% full with the physicality? Or how do you feel this I think it's an aspect that we need to improve, and it's difficult now because we are playing every 3 days. That is the truth. Unfortunately, I came here after almost 3 weeks of the preseason, and when I came here was in my first training was in Austria in the training camp, and after that the next week I need to be in Iceland playing the first game of the qualification. So we know that also they coming from a long season, really intense season, that the players first maybe they are overloaded mentally and also physically, but there's no excuse, of course. At the end, and somehow we have really experts in that situation, physical coaches, that we are trying to at least training by training give it something, because of course when you compete every 3 days it's difficult you need to manage the load. It's about recovery. But I think we're gonna have a period that we can work after the second game of the next round in Conference League, because we know that the Ferencváros games is not. We're gonna stop in there, and it's gonna be in another day. And that days we need to work. But of course, it's by the time. It's by we don't have rotation the team of course, because the depth is not enough. But at the same time, in that situations when I'm really happy to say that we finished the game with 8 players under 20, and I want to know. I want to really be curious. I'm gonna ask to the analysts now, how many teams in the world playing European competitions play with 8 players under 20, and we are doing. And of course that makes me proud also, because the young kids, they want, they try it, they go, of course, with the situation that is normal with an 18, 19, 20 years old. But at the same time, that is need to be the base of our job, and also in what we represent that is ETO. Igen, ebben ez is olyan faktor, amiben fejlődnünk kell. 3 meccsenként vagy 3 naponta játszunk meccseket, úgyhogy ezekben is fel kell venni a ritmust, illetve meg kell tenni a kötelező dolgokat, és azt is, amit edzéseken meg kell tenni. Hogyha egy kicsit visszamegyünk a múltba, 3 hétig tartott az felkészülési időszak, amikor megérkeztünk, tehát 3 hétig mi nem voltunk itt a felkészülési időszakban, az osztrák edzőtáborba csatlakoztunk, és már nagyon közel voltunk az izlandi meccshez. Ezt természetesen nem kifogásként mondom, vagy nem azt szeretném mondani ezzel, hogy rossz állapotban kaptam meg a csapatot. Egyszerűen nagyon rövid időnk volt arra, hogy ezt a játékot, vagy magára a játékra felkészítsük a játékosokat. Nyilván próbálkozunk edzésre olyan dolgokat behozni, amiktől frissebbnek, jobb erőállapotban érzik magukat ezek a játékosok. Lesz majd a következő körben a 2 mérkőzés között egy pihenőnapunk, ugye a Ferencváros elleni mérkőzés el fog maradni. Ez azt gondolom, hogy egy jó alkalom lesz arra, hogy egy kicsit tudjuk frissíteni a lábakat, és elvégezzük azokat a dolgokat, amiket eddig nem feltétlenül tudtunk. Az is hozzátartozik, hogy meccs közben, illetve a meccsek között is kell rotálnunk a keretet. Erre egyelőre kevés lehetőséget ad a keretnek a mélysége.
de azt szeretném mindenképpen hozzátenni, hogyha ezt a meccset nézzük, akkor 8 U20-as játékossal fejeztük be, amit itt kérdeztem a többiektől, illetve utána néztünk, hogy nemzetközi porondon azért elég ritka az, hogy 8 U20-as korosztályú játékossal tudunk befejezni egy mérkőzést, és így is megvan a továbbjutás, nemzetközi szinten ez elég ritka, ezt azért érdemes megemlíteni. És hát a fiatal játékosoknál azt is látni kell, hogy ők nagyon szeretnének fejlődni, bennük van a potenciál, 18-19-20 éves játékosokról beszélünk, akikből mi is próbáljuk kihozni a maximumot, és ők saját magukból is próbálják kihozni. Tehát minden téren azt gondolom, hogy a fejlődési ívet látni kell, és nekünk is fel kell ismerni. Köszönjük szépen, hogy nincs. Thank you guys. Good night.